Itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban hát meglett az 5 feliratkozó, úgyhogy örülök ennek nagyon. Akkor majd ugye délután 4-kor jön az új tartalom, amiben hogyha Na szóval megvan ugye az 5 feliratkozó, nagyon örülök neki, úgyhogy délután 4-kor jön egy negyed órás tartalom, egy negyed órás, úgyhogy majd egy szerencsés nézőket fogok behívni, bocsánat, közben kitörik a fogam, behívni, úgyhogy úgyhogy kommentbe jöhetnek a FC Mobile nevek, és az, hogy hanyas a csapatotok. Úgyhogy úgyhogy ennyit szerettem volna mondani. Ha szeretnétek még több tartalmat, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel.